Futhatok, persze. Izgalommal telt az új dombovári játszótér átadója, a gyerekek nagy kedvel próbálták ki az új játékokat. A fejlesztést a város régóta szerette volna megvalósítani. 2024-ben költségvetés tervezésekor úgy láttuk, hogy ez lesz a mi évünk, és ezt meg tudjuk tenni. Kutyafuttatót áttelepítettük, bővítettük a területét, azt gondolom, hogy a képen is látható, hogy ők kutyák is megfelelő körülmények közé kerültek. A játszótér volumenét tekintve, és dombovári léptéket nézek, az egyik legnagyobb játszóterünk lett a legkorszerűbb eszközökkel. Nyilván avató beszédemben is mondtam, hogy ezt a folyamatot szeretnénk tovább folytatni, hiszen sajnos van olyan városi részünk, ahol még nincs játszótér, az őszfolyán oda szeretnénk építeni egy játszóteret. Remélem, hogy ez a tér egy találkotérként fog funkcionálni, hiszen 0 évestől a 100 évesig várunk ide mindenkit. A téren ma már van kutyafuttató, játszótér, két kertességgel bíró vendéglátóegység is, és hát természetesen itt van a műveleti házunk, amely átkapukba vár mindig minden érdeklődött. A tér egész rendezése az majdnem elérte az 50 millió forintot, természetesen ebben az új eszközök beszerzése, a meglévőknek az áttelepítése is beletartozott, körülötte a sétányokat kellett rendezni. Ami számomra nagyon fontos, és mindig törekedtünk erre, és ez a beszerzés lehetőséget is adott rá, hogy csak is kizárólag dombovári vállalkozók végezték el ezt a munkát, akiknek köszönöm aktív részvételüket, és ami nagyon fontos, hogy első osztályú minőségbe és határidőre elkészült a megálmodott beruházás Dombováron. A kivitelező BioHárs Kft. Célja volt a legtöbbet kihozni az adott lehetőségekből, és egy színes, modern játszóteret építeni a legkisebbeknek. Hát nagyjából egy-két hónapja kaptuk a megbízást, akkor kezdtük el a tervezést is, hiszen teljesen új játékokat terveztünk ide, hogy passzoljanak Dombovárhoz, és aztán a kivitelezés nagyjából egy hetet követően ugye megkezdődött, és az egész csapat benne volt, tehát a BioHársnak az összes dolgozója részt vett a kivitelezésben. Ugye a szűkös határidőnek köszönhetően mindenki igazán kitartó volt, nagyon sokszor estig itt dolgoztunk, de nagyon jó csapatunk van, hál' Istennek, úgyhogy ez könnyen végbe tudott menni. A csapat több hasonló projekten is dolgozott már. Természetesen mindegyik más, mert igyekszünk egyedit létrehozni, viszont hogyha most valaki szeretne hasonlót, akkor fogunk készíteni, de pont ilyet nem, hogy ez kimondottan egy dombovári látványosság lehessen. Én hozzá szoktam rakni a szakmai dolgokat, tehát hogy minden korosztálynak legyen megfelelő a játék, és ugye a megrendelő igényekkel összeegyeztetjük, hogy mi az, ami belefér a keretbe, és azon belül mi a kívánság. A játszótér változatos játékokat kínál, ennek eredményeképp a gyerekek a legtöbben megtalálták örömüket, szinte mindegyiket kipróbálták. A csúszdát, a mászókákat, meg a körhintát. Még gyakoroljuk, mert nagyon új, meg picike, 17 hónapos, de tetszik neki minden. Az Életfa Nagycsaládos Egyesület a családok érdekképviseletével foglalkozik. Egy nagyon szuper lehetőség a családjainknak, hogy itt a városközpontban is került kialakítása egy komfortos gyermekbarát környezetben, egy mai szabályoknak megfelelő játszótér. A családok minden élethelyzetben fordulhatnak az Egyesülethez. Nem csak az Egyesületünkön belüli családok, illetve a tagjaink között nem csak egy, kettő és két gyermekes családok is vannak, nem csak három gyermekesek. Tehát nem csak nagy családosok vagyunk, bár a nevünk az. Mindig kompromisszumra kell jutni a gyerekekkel, a szülőkkel, és ezáltal lehetnek kiteljesedhetnek egy boldog családdá. Az átadót a Dombóvári Szivárvány óvoda Vackor csoportja is színesítette. Erdő, erdő, gilice, hallod, te picike, mondd meg édes nevedet, hogyan hívok én.